Pár évvel ezelőtt, mikor nem jártunk még ide, itt járhatatlan volt ez a terület. Itt valakik táboroznak? Igen, itt hajléktalan lak van, sajnos sok szeméttel. Nagy fák maradnak, a többi mind, ami apróság, az úgyis csak kullancs meg szúnyogtartó lenne, ők azt szépen megeszik. Piacon kaptam ilyen konnyat, fokhagymákat, hagymákat, céklát, megetettem a kecskével, és hát másnap csodálkoztunk, mikor megfejtük, hogy fokhagyma illatú a tej. Igen. Vagy például piros tej. Hát a céklának a festékanyaga került át a tejbe. Az a mondás járta, hogy a kecske a szegény ember tehene. És ebből alakult ki az a kép, hogy a kecske az egy igénytelen állat, ami tulajdonképpen csak részben igaz, mert táplálkozása szempontjából való igaz, hogy igénytelen. Ami azt jelenti, hogy szinte mindent megeszik, ami növény és zöld. Itt látszik, hogy fölmásznak szinte a fákra is. Földről legelnek, fáról legelnek, még az akácot is megeszik. 2 év alatt egy kecske akár 3-szor is elhet, és ez azért nagyon jó, mert a kecske vemhessége alatt is folyamatosan tejel, tehát folyamatosan lehet fejni egészen a vemhessége végéig, főleg, hogyha egy tejelő célú kitenyésztett kecskefajtáról van szó, és ez igen gazdaságos. Paula, ő egy vemhes kecske. Kecskék szülhetnek 1, 2, 3 vagy akár 4 gidát is, és ez függ attól, hogy milyen fajtájú. Tehát vannak olyan kecskék, amelyek hústípusúak, és azok akár 4-et is szülhetnek. Nagyon fontos és sok háztáji otthon tartott kedvenc kecske, vagy mondhatnám úgy, hogy egy kecske, itt ugye erről nem beszélünk. Tehát ilyen környezetben abba a hibába esnek, hogy amikor vemhes a kecske, akkor túlságosan elhízlalják. És a kecskének van egy olyan furcsa élettani tulajdonsága, hogy a vemhessége alatt, ha túlzottan elhízlalják, akkor egy úgynevezett vemhességi toxikózis nevű betegség alakul ki nála, ami akár az állat életébe is kerülhet. Inkább ezeket a dolgokat megelőzni kell a kecskéknél, nem pedig gyógyítani. Főleg a újabb tenyészfajták nagyon sok betegséget tudnak elkapni, és ezeknek nagyon kellemetlen macerás a gyógyításuk, azért is, mert a kecske egy elég kényes állat tud lenni, főleg egy szánentáli tejelő például. Így nagyon fontos a megelőzés minden betegséggel kapcsolatban. Ugye, János? Ez így van. És könnyű dolga van annak, aki úgy tud kecskéket tartani, mint János, hogy ekkora hatalmas terület van és itt legelnek. Viszont főleg aki háztáiba otthon a saját kertjébe tart egy kecskét, neki kell nagyon odafigyelni a megfelelő táplálásra és a hiánytünetek megelőzésére. Nyalósó mindig legyen otthon, és hogyha kis kecske születik, akkor gondoskodni kell a vas és a szelin injekcióról, mert nem biztos, hogy van lehetőség egy ilyen széles körű táplálásra. Jön Hédi. Ez nem az. Nem Hédi? Pali. Ez a Pali.